Június 4-én, a Nemzeti Összetartozás napján Újpest számos pontján voltak megemlékezések. Ezen a napon az 1920-as trianoni békeszerződés aláírására emlékezünk. Június 4-én, a Nemzeti Összetartozás napján nyílt meg az Erdély virágai című, az építészetet és Erdély más kulturális értékeit bemutató interaktív fotókiállítás a Karinthy Frigyes magyar-angol kéttanítási nyelvű általános iskolában. Az eseményt elsőként Wintermantel Zsolt, majd dr. Berecki Ibolya, a Szentendrei Néprajzi Múzeum főigazgató helyettese, és dr. Pozsony Ferenc néprajzkutató, a Bábes-Bolyai Tudományegyetem professzora méltatta. A Nemzeti Összetartozás napi megemlékezés kora délután folytatódott, Újpest önkormányzata az Eszterházy János téren határon túli magyarok képviselőivel tartott, faültetéssel egybekötött ünnepséget. A Magyarországot jelképező tölgyfát az ünneplők az összetartozás fájának nevezték el, a földet pedig, amelybe a fát ültették, az elcsatolt magyar területek 18 helyszínéről hozták, többek között Kárpátaljáról, Erdélyből, a Felvidékről és a Vajdaságból is. Az újpesti lengyel nemzetiségi önkormányzat is csatlakozott a megemlékezéshez, Wroclawból hoztak földet a faültetéshez, így emlékeztek gróf Eszterházy Jánosra, akinek édesanyja lengyel származású volt. A megemlékezésen Wintermantel Zsolt hangsúlyozta, Újpest kiemelten ápolja határon túli kapcsolatait. 2010-ben fogadta el az országgyűlés a Nemzeti Összetartozás melletti tanúságtételről címet viselő törvényjavaslatot. Ebben határozott arról, hogy június 4-ét a Nemzeti Összetartozás napjává nyilvánítja. Ezen a napon Újpest is megemlékezik a trianoni békediktátum aláírásáról, melynek tragikus eredményeként számtalan honfitársunk szakadt el önhibáján kívül az anyaországtól. És talán ez a mai napi időjárás is mutatja nekünk azt az üzenetet, azt a kettősséget, ami június 4-ét hordozza magában. Egyrészt itt vannak a sötét fellegek, mely a trianoni békediktátum borzalmaira emlékeztet minket, és itt van velünk együtt a napsütés, mely a nemzeti összetartozásunk melletti tanúságtételre emlékeztet minket. Azt gondolom, hogy szimbolikus ez az időjárás, és reméljük, hogy egyre több jut nekünk a napsütésből. A polgármestert követően dr. Hollósi Antal országgyűlési képviselő kiemelte, Újpest mindig is fontosnak tartotta, hogy ápolja a kapcsolatot a diaszpórában élőkkel, megbecsülje kiemelkedő személyiségeik emlékét. Így állítottak emléket gróf Eszterházy Jánosnak és Vas Albertnek Újpesten. Az összetartozás fáját dr. Karaffa János, a Pázmáneum polgári társulás védnök elnöke, valamint Horváth Zoltán atya, Újpest díszpolgára közösen szentelték fel. Berényi József, a Szlovákiai Magyar Közösség pártjának elnöke elmondta, hogy bár június 4-e a legfájdalmasabb pontja a magyar történelemnek, mindenütt megmaradtak a magyar közösségek, és éppen ezért tartja jó döntésnek azt, hogy a magyarok június 4-ét a Nemzeti Összetartozás napjává nyilvánították. Délután a megemlékezés a Szent István téren folytatódott, a Zabolai Gyöngyharmat Néptánc Együttes műsorával. A megemlékezés folytatásában Újpest polgármestere a határokon átívelő összetartozásról és a magyarok bátor kiállásáról szólt, majd Pozsony Ferenc, a Bábes-Bolyai Tudományegyetem professzora vette át a szót, aki ugyancsak kiállt az aktív kapcsolattartás mellett. Az ünnepségen, az anyai fájdalom szobránál a város koszorúját Wintermantel Zsolt, dr. Pozsony Ferenc és dr. Tahon Róbert jegyző helyezték el.